Gyere, Szívi. Igen, igen, igen. Jaj, jaj, jaj. Meg lesz az. Gyere, Szívi. Gyere. Gyere. Ügyesen. Ügyesen, kismackom. Gyere, döm. Gyere. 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 Mondjad. Gyere. Mondjad, életem. Na, gyere, Szívi, gyere. Igen, igen. Igen, igen, igen. Sikerült! Nagyon ügyes fiú. Nagyon ügyes fiú vagy. Nagyon ügyes. Igen. Nagyon ügyes fiú. Igen. Ügyes fiú vagy. Fegyelek meg. Életem. Jó.